Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink! Az elmúlt percekben Farkas Bence előadását hallhattuk. Bencének fiatalkora óta nagy szerepet játszik a zene, az éneklés az életében. 2017-ben Neve Wood-díjat nyert, népdalénekléssel egy duóban, aminek a neve Kis Pörgők volt, amit a mai napig a legnagyobb eredményének tart. 10 éve kezdett el autodidakta módon gitáron játszani, ahogy hallhattuk, most is része életének a zene, csak könnyű zene formátumban. Köszönjük műsorát! Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket az Egy fotóriporter élete című 18. kirakat kiállítás megnyitóján. A ház nevében mondanék pár gondolatot a kiállítással kapcsolatban. Maga a kirakat kiállítás egy olyan lehetőség volt számunkra, amivel a frissen nyíló ifjúsági teret 2 hónap nyitvatartás utáni friss bezárást követően életben kellett tartanunk. Erre találtunk egy olyan lehetőséget Szolnok város fiataljai számára, amelyben egy kiállító tér lehet a fiatalok életében, a fiatal alkotóművészek életében ez a hely. Ezzel a lehetőséggel először festők, fiatal festőművészek, utána a fotóklubunk vezetője Búzás Albert, és most a második fotó kiállításunk nyílik meg fotóriporterként. Én nagyon örülök neki, hogy Balázsnak ez a lehetőség megadatott, és nagyon bízom abban, hogy akár a további kiállításai alatt mi majd büszkén fogjuk látni azt, hogy ő milyen helyeken tudott kiállítani a Szifont követően, és büszkén fogunk visszagondolni erre az első kiállítására. Ha jól tudom, ez az első kiállításod. Tisztelettel felkérem Nagy Balázs fotóriportert, hogy mondja meg, ossza meg köszöntő gondolatait. Üdvözöllek titeket az első kiállításomon. Nem is nagyon szeretném bőlére ereszteni ezt a dolgot. Beszéljenek helyettem a képek és az alattuk lévő szöveg. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki közreműködött ennek a kiállításnak a létrejöttében, és örülök, hogy ennyien eljöttetek és itt vagytok. Érezzétek jól magatokat, és köszönöm szépen még egyszer. Jó szórakozást a kiállítás megtekintéséhez. Köszönjük szépen, és most felkérném Mészáros János fotóriportert, hogy ossza meg köszöntő gondolatait, és nyissa meg a kiállítást. Köszöntöm a megjelenteket, Nagy Balázs fotóriporter kollégám első szolnoki önálló kiállításának a megnyitóján. Kezdetnek tökéletes helyszín a Szifon, hiszen ez a fiatalok találkozó helye a városközpontban. Balázs is ebbe a korosztályba tartozik, mivel 2 éve végzett a Metropolitan Egyetemen, mint fotóriporter. Szerencsésen alakult az élete, mert a diploma után rögtön lett állása is, itt Szolnokon. Abonyi létére nem volt idegen számára megyeszékhely, mivel több családtagja is itt dolgozik. A nagyobb szerencséje, hogy fotóriporterként talált munkát, mert nagyon telített a pálya, és sok a szabadúszó, meg a munkanélküli fotós. Az új néplaphoz éppen főállású fotóriportert kerestünk mellém, aki már 37. éve örökítem meg a megye mindennapi eseményeit. Az első találkozáskor eldöntöttem, hogy itt a helye. Szakmailag jól képzett, a többit meg majd megtanulja az életben, gondoltam. Így is lett. Gyorsan beilleszkedett a munkába, nem kellett noszogatni. Mivel a munkaterületünk az egész megyére kiterjed, ezért folyamatosan nagy ismeretre tesz szert a különböző településeken. Nap mint nap új emberekkel, történésekkel és eseményekkel találkozik, ezért nagyon változatos és izgalmas a munkája. Az egyik pillanatban még sporteseményen, koncerten vagy éppen politikusok között fotózik, a másikban már lehet, hogy egy égő háztűzhöz vagy balesethez kell szaladnia. Sajnos már egyre inkább a katasztrófákra és bűnügyekre kíváncsiak az olvasók. A gyors helyismereten segít a modern technika, viszont minden területen talpra esetnek kell lennie, hogy az adott szituációban el tudja végezni a munkáját, ami sokszor nehézségekbe ütközik, mert nem engedik a közelbe. Ilyenkor is el kell készíteni a képeket, mert nem maradhat üres felület a labban és az internetes felületeken. A napilap mellett a Szoljon Hura is fotózik, ahol lehetőség van egy eseményről több fotót is, képriportot megjelentetni. Balázs nagyon jól tudja, hogy legtöbbször egy képben kell elmondania, hogy mi történik az adott eseményen. Úgy kell fotóznia, hogy első ránézésre tudja az olvasó, mi történik. Szakemberek felmérése alapján elsőként a fotókat nézik meg az emberek, majd az alatta lévő képszövegeket, és csak utána olvassák el a cikkeket. Főleg igaz ez a
Fiatalokra, akik a közösségi médiákon és az interneten élik az életüket, ezért gyorsnak is kell lenni. Balázs élet első önálló tárlatán már többségben vannak a fotóriporteri munkája során készült fotók, amik közül egy a szifon előtti színes falat is megörökítette. Így összekapcsolódik a kiállítás a helyszínnel. A kiállított képek nem egyszerű dokumentumfotók, mert saját látásmódját és gondolatát is hozzáadta a szerző, így váltak kiállítható alkotássá. Szabad idejében szeret elhagyatott gyártelepeket, épületeket és üzemeket fotózni. Ezek a közelmúlt nagyon fontos lenyomatai. A mai fiatalok már csak ezekről a képekről ismerhetik meg az egykori szocializmusban oly fontos épületeket. A sajátságos kompozíciók, fények és színek segítségével mutatja be azokat. Lassan 2 éve dolgozik szerkesztőségben, ahová nagyon jól beilleszkedett. Mindenkivel jól kijön, gyors, pontos és megbízható. 2 vagyunk egy szobában, ahol általában keveset vagyunk együtt a munkák miatt, de akkor sem sokat beszélgetünk, mert a jó fotóst a képei és nem a sok beszéd jellemzi. Ezen a kiállításon 12 képet láthatunk, de ez csak a kezdet. Mert hiszem, hogy az elkövetkező évtizedekben még sok-sok érdekes kiállítással lepi meg az embereket Balázs. 12 fotó, és mivel ma 13-a és péntek van, ez már is jó előjel a jövőre nézve. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, please be true. In other words, I love you. My heart with song, now let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore.